Vino Camino 2026, ugyanúgy a Spiegelberg borterasz részt fog venni. Mitől különleges a terasz, hogy miért kell idejönni? Az egyik az, hogy lesz nápolyi pizza, ami Budapestre jönnek, és nyílt lángon fognak itt sütni. Lesznek nagyon jó borok, élőzene, azt még pontosan nem tudjunk, hogy nagyobb vagy kisebb, de mindenképpen élőzene lesz, és jó hangulatú lesz, igazán fönt van, és végig lehet nézni a tájat. Manapság egy nagy program kell, és sokszínűség, nem az, hogy csak egy pincébe mennek, hanem sok pincébe. És ez ilyen alkalomból ezren jönnek, és mindenhova pár méteren belül másik pincébe is kóstolni. Azt lehet észrevenni, hogy egyre több visszajáró vendégek jönnek, akik egyszer itt voltak, azok általában visszajönnek. Erről szól, hogy rossz bor nincs, csak rossz bontó.